Üdvillő módon mindenkinek! Elérkeztünk a teszthez. Természetesen ezt a tesztet én úgy akarom végrehajtani, ahogy az összes többit is, tehát itt ki fogjuk szépen nullázni a kis mérőkét, ami ugye oda rá van kötve. Szépen megmérjük, hogy pontosan hány amperórát, hány wattórát vettünk ki a rendszerből, és végig monitorozni fogjuk az egész akupakkot, tehát cella eltérésektől kezdve mindennel, méghozzá ezzel a kis eszközzel fogjuk monitorozni, mármint hogy hozzá van csatlakoztatva a BMS-hez, és amit a BMS mond, ez a pici kis eszközöcske elküldi nekünk a szerverre a jelet. A felület, ahol lehet nyomon követni, az így néz ki, alapvetően pontosan ugyanolyan, mint a többi Green Bull. Tehát itt látjuk az aktuális töltöttségünket, látjuk az amperórákat, hogy mennyi amperrel merültünk, hány volton vagyunk. Na persze mindenféle grafikonokat fog itt nekünk rajzolni majd, hogy néz ki, mint néz ki. Hát szép tüskésen töltődik per pillanat, látható, hogy egyáltalán nem berül, tehát nulla. Ez most az utolsó 15 percre van beállítva, de bemehetünk az utolsó 5 percre is, hogy láthassuk, tehát ugye 5 másodpercenként veszünk mintát. És hát töltés nincs, itt vannak ugye a cellaeltérések, most ilyen 7-8 millivolt között ugrándozik, még 5-re is lemegy gyakorlatilag, ugye még a hőmérsékletek is be vannak ide vezetve, és természetesen a cella eltérések, hogy melyik cella hol van, hát nagyon-nagyon szép firkálás megy itten gyakorlatilag, és még üres járatban vagyunk. Na de nem csöggedünk, egyébként itt van a 15 kWh, ami éppen merül ebben a pillanatban, ő is 7 mV eltéréssel van, amikor rángatja az inverter. Itt van ugye a feszültség, és itt van gyakorlatilag ugyanúgy ez a firkálás. Már aggasztó számomra az, hogy ez éppen merül, tehát rángatja az inverter, és így firkál. Ez meg éppenséggel semmit nem csinál, és sokkal nagyobb firkákat rajzol. Mit fog ez még csinálni, amikor majd terhelés is kerül rá? A teszthez előkészítettem mindent, természetesen teljesen tele vagyunk, ugye, amint azt mondottam, ugye a hálózatra vagyunk kötve. Alapvetően kihúzzuk szépen a invertert, innentől kezdve magára maradt, és elindítunk egy autótöltést. Na, nézzük, hogy 2,9 kW. A timelapse-et is elindítom. 54 ampere, hát ez kevés ide. Viszek hátra még hősisit. Nézzük, mit mutat az inverter. Az output 57 ampernek satszolja az inverter, mérőkénk 55-nek, illetve hogy mikor menjenek össze-vissza, mint a mesébe. Hol ennyinek, hol annyinak. Na, ez a hiteles úgyis, mindig ezzel mértünk minden egyes aksit, viszek még ki még egyet mellé, mert ezt még így keveslem, azért többel kéne meríteni. Kicsit növeltem itt a teljesítményen, és akkor most már így nyalogatjuk a 70 amper környékét is. Hol kevesebb, hol több, hát a szokásos természetesen. Na de nézzük, mit mutat a felület. Nos, a felület azt mutatja, hogy 69,5 amperrel merítjük. Ugyebár, amint azt látjuk, remélem, hogy látjuk, 43 mV-os egyből a cella eltérés. Hát rendesen felmásztak a cella különbségek, itt indult el egyébként, látható, tehát ott van egyébként a dátum is, hogy mikor csinálom ezt a tesztet, 15-e 14 óra 4 perckor indítottam el, és így egyből felmászott a cella különbség, és akkor itt meg tudjuk nézni azt is, hogy először itt ilyen 55 amper környékén ment, és akkor tettem rá még egy kis terhelést. Konkrétan most ezt a 70 amper körülit tartjuk, és akkor így alakulunk itt a cella különbségekkel, tehát megindultak lefele irányba a feszültségek. Hát szépen nyílnak egyébként ahhoz képest, hogy hát nem lenne annyira indokolt, hogy egy ilyen 32 mV eltérések legyenek. Na de nem baj, meglátjuk.
mit ad egészen pontosan. Természetesen ez ugye visszalapozható folyamatosan, tehát azt akarom megnézni, hogy 3 órával ezelőtt mi volt, akkor azt is fogom látni, hogy itt ugye semmi nem volt, láthatjuk, hogy itt indult el a tesztünk. Úgyhogy minden is látható. Hát az első 5 percben már 40 mV körüli eltérések vannak. Hát majd a vége fele lesz az érdekes, mert középtartományban nagyon szépen egyben marad. És természetesen a kivehető kilowatt-óra mennyiség, ami még érdekes számunkra. DC oldalon nagyon-nagyon fontos. AC oldalon felesleges mérni, mert AC oldalon már megmértük nagyon sokszor azt az invertert is. 94% környékén megyen a hatásfok, úgyhogy nincs miért újra mérni állandóan. Itt viszont most a DC oldal az nagyon fontos, és pont ezt mérjük. Szépen zajlik a merítés egyébként, amint azt látjuk, a BMS-nek a hőmérséklete az ilyen 31 fok körül alakul, az akku hőmérők azok 22 fokon vannak, tehát ilyen nagy melegedések nincsenek, oda van bedugva valamik akkusorú alá. Gyakorlatilag hát egy szép kis 41 mV-os különbséggel vagyunk, hát átlagban, hung feljebb, hung lejjebb, mint a mesébe gyakorlatilag. És akkor, hogy görgetünk lejjebb, itt láthatjuk itt ezen a szép kis zöld sávon, hogy ugrálunk itten a 29 mV és a 55 mV között mikor mennyi. A következő az a puck voltage. Ez a szép kis, olyan, mintha színuszt rajzolt volna alapvetően. Ez a pucknak a feszültsége. Ez nagyon szépen változik, ilyen 51,9 és 51,7 között. De így felle. Tehát ez az utolsó 5 percnek az eredménye alapvetően. Ugye az áram a stabil, azzal nincsen gond, és a cella különbségek. Na ezt nézd meg. Ahány cella, annyi fele, szó szerint 1:1. Olyan sejtésem van, hogy ez nem A kategóriás cella, hanem Z kategóriás cella. De ez nem volt meglepetés. Tehát ahányan vannak, annyi fele kúsznak felle. Pont mint a színusz hullám, csak nagyon sok egymásra pakolva gyakorlatilag, és még sűrűbb, még a frekvencia is változik. Hát hihetetlen egyébként. Na de hogyha visszanézünk egy kicsit mondjuk az elmúlt fél órára, vagy csak azt mondjam, már tudunk az 1 órára? Igen, tudunk az 1 órára nézni. Akkor itt láthatjuk ugye az 1 óra eredményeit, hogy indultak itt meg a dolgok. Ugye, hogy indult meg lefele a töltöttségünk. Itt van gyakorlatilag a cellaeltérésünk. Fotokban már még a 60 mV-ot, hát ott konkrétan megvolt, 61 mV is ott van. Ez volt a nyugalmi állapot, itt látszik, hogy ez volt a nyugalmi állapot, itt ment el le a feszültség, és 1 órás lebontásban is még látszik, hogy milyen szépen hullámozik itt a feszültség felle. Itt egy kinyújtott színusz hullám lenne. Ugye itt van az áramgörbénk, ugye először kisebb áramonyodunk, meg kicsit növeltem a teljesítményen. És itt van gyakorlatilag a cella is. Hát a nyugalmi az egész egyben van, itt meg ugye hirtelen bezuhantunk, és itt aztán folyamatosan változik, amit viszont ugye ki tudunk elemezni már most, így a teszt közben ennek a kis dolognak köszönhetően, hogy a egyes cella van a legmagasabb feszültségen, 3,262 gyakorlatilag. És nyilván ebbe bele is zoomolhatnánk már akkor, hogy hát nézzük, hogy igen, ott van. Cell 1. A 10-es követi, aztán jön a 11-es, aztán 2-es, 13-as, 3-as, hát ezek a hányan vannak annyiféle, szó szerint 1:1. Jó, hát az akkuépítés nem egy egyszerű mutatvány alapvetően. És hát ugye annak ellenére, hogy próbáltam itt őket sorrendben rendezni valamilyen szinten, hát amennyire lehet, mert 16 cellából ugye nincsen 64, hogy válogassunk belőle. Hát ez ilyen lesz. Na de a végeredményt ez nem befolyásolja, attól még kijöhet belőle névleges legalább, hogy
kicsit azért így mosolyra menjen Zolinak az arca főleg. Az enyém azon most mosolyon van, de azon, hogy mennyire durva, hogy összeugrándozik itt az egész mindenség. Na jó. Oké, tehát 50 milli volt, ez most a utolsó 5 percet mutatja per pillanat. Hát fogyik, maradjunk annyiba, hogy fogyik. Ja, egyébként előző videóban már volt egy részeredményünk. Konkrétan az első töltés több mint 12 kWh-t vett fel. Tehát olyan nagy meglepetés innentől kezdve nem tud lenni, ha legalább 12-t felbírt venni. Akkor leadni is fog belőle, vagy 13-at. Minimum. Arra gondolok, de elvileg többet kéne neki adni. De ott lesz a mérőke. A vége fele azért kezd itt egy kicsit izgalmasabb lenni a dolog. Így pillantás útján így meg is lepődtem egy kicsit. Az előbb nem ennyi volt ez az érték. 153 milli volt? Mi van? Hadd nézzük csak, gőgessük csak egy kicsit. Kiakadt a számláló, tehát 100 millivoltig van nekünk a grafikonunk. Ki van akadva konkrétan, teljesen. Na nézzük csak vissza akkor egy órát. Igen, tehát látható, hogy itt egyre nagyobb lett gyakorlatilag a cellánkénti eltérés, és itt így felszaladt, és így kész, így kiment a határból teljesen. Az áram az ugye állandó. Azt viszont meg tudom mondani, hogy melyik cella az, amelyik nagyon-nagyon alacsonyan jár. Mert ide belezoomolunk. És itt ez tisztán látszik, hogy a cell 16-os, ami 2,97. A 16-os cella nagyon megzuhant hirtelen. Akkor kicsit, ha visszamegyünk, azt is meg tudom mondani, hogy mikor kezdett megzuhanni. 17 óra 45 perckor, és most 17 óra 54 perc van. Itt kezdett elválni. Tehát látszik, hogy itt kezdett elválni, és egyre lejjebb zuhanni a többitől. És meredeken esik, és esik. Ez az aktuális pont lényegében. Ugye, hogyha ide megyünk, és azt mondjuk, hogy last 5 minutes, akkor itt fogjuk látni az utolsó vizét. Hát 194 milli volt. Jó, egyre szebb, egyre jobb egyébként. Hát azért érződik, hogy minőségi cellával állunk szembe. Nem véletlen mondtam ezt, hogy hát ez nem igazán volt érdemes megvenni. Lehetett volna egyből jót venni, ha már vesz az ember, és akkor legalább az jó. Na de, amúgy normál körülmények között egy ilyen legalább 10%-ig merítenénk, tehát még itt azért még bírnia kéne mindenféleképpen. Azért 48 voltig tudjunk már legalább lesüllyedni. Hát nem tudom, hogy fogjuk ezt megtenni, hogyha itt ekkora hatalmas különbségek vannak. Itt ez a 16-os cella, ez sokkal hamarabb el fog fáradni, mint az összes többi, és ez fogja nekünk letiltani az akupakot, hiába jó az összes többi. Na, hát annak az egynek örülök egyébként, hogy legalább sikerült sorba rendezni őket valóban, mert tényleg azt került oda. Oda akartam egyébként a leggyengébbet tenni. Sikerült. Tehát ugye a 16-os cellánk rendezte itt a fesztivált, a többi az még mondhatni egész jó állapotban van, úgyhogy most azt csináljuk, hogy be kellene menjünk, itt verifikálni a passwordöt, és azt mondani neki, hogy M-Energy, és akkor így előtöltjük a dolgot, és akkor megkapjuk azt, hogy 13,7 kWh, amit ki tudtunk szedni, így nagy áramon a pakból. Azt mondanám, hogy oké, nincs kibalanszolva a cella, pedig ki volt. És a 16-os mindig előrébb járt, mint a többi, egyébként, meg az 1-es is. Meg a 9-es, meg a nem tudom hanyas. Úgyhogy lényeg a lényeg, hogy ahogy elvettem tőle az M-Energy-t, egyből esik is ki a dolog. Oké. Na hát ez a teszt, ez így ennyi volt lényegében. Na.
Szóval, tehát akkor elemezzünk egy kicsit. Itt azt láthatjuk, hogy most itt 0 kW, 0 ampereóra. Tehát a BMS most úgy vélekedik az akupakkunkról, hogy ez bizony teljesen kiürült, de szerencsére, mivel mindent regisztráltunk, mi éppen ezért ezt meg tudjuk nézni, hogy itt pontosan mi is történt. Visszalapozunk az elmúlt 15 percre, és akkor láthatjuk azt a dolgot, hogy ahol leállt, az 48,5 volt, tehát igazából egy fél voltot szerettem volna még úgy igazából járatni legalább. És azt is látjuk, hogy itt a utolsó pillanatban mondjuk az belezumolunk ebbe a kis pici részletbe. Egyik pillanatban még 13%-on volt az akupak, a másikban meg már ugye nullán, itt volt a következő mérőpont. Itt is itt van, hogy innentől kezdve kezdett ugye felmenni a feszültség. Természetesen itt van az áram is 75 amper, és itt van gyakorlatilag a cellák, hogy majdnem az összes cella szépen egybe van, kivéve ezt az egyetlen egy 16-os cellát, ugye ez zuhant lefele, és akkor innentől kezdve, ahogy megszűnt a terhelés, már meg is indult felfele. Úgyhogy akkor tegyünk egy olyat, hogy utolsó 6 óra, és akkor így egybe fogjuk látni az egész mindenséget. Tehát nézzük meg akkor, hogy nézett ki. Nagyon szép lépcsőzetesen merültünk, alapvetően szépen megindultunk a 100%-ról. Itt volt egy mérési hibánk, itt a BMS nem adott jelet, vagy valami történt, mert itt valami nagyon nagy kiugró dolog volt, ami nem illik bele a képbe, és az nincs is ott igazából. Tehát el tudtunk menni ilyen 13%-ig, és a problémák azok itt kezdődtek, tehát amit látjuk, ahogy talán most így jól látszik, hogy itt végig ilyen 50 millivoltos cellakülönbségek voltak, és itt ezen a ponton, és akkor ide zoomolok bele, most ez lesz nekünk a lényeg, tehát itt egész normálisan ment, és ezen a ponton itt valami megváltozott. Méghozzá 18% környékén, és hogyha ide lejjebb lapozok, ugye akkor itt fogjuk látni azt, hogy itt megkezdett elmászni, gyakorlatilag ugye itt nyílt ki az olló. Ami oda vezetett, hogy leállt teljesen az akupak alapvetően. Tehát akkor úgy kell kalkulálni, hogy benne maradt egyébként 2,62 kWh. Eddig a pontig, ahol itt hirtelen bezuhantak a feszültségek, mert itt már elindult felfelé, itt látszik is. Tehát ezért is nagyon szerettem ezt a dolgot, hogy jó dolog, hogy ez itt megvan. Tehát 16,2 kWh helyett ki tudtunk szedni 13,7 kWh-t. Hát nem lehet azt mondani, hogy de nagyon át vagyunk verve, kaptunk egy olyan akkumulátort, ami nem jó semmire, mert valamire jó, de a jó akkumulátor az nem ilyen gyakorlatilag. Tehát azért egy pár darab akkumulátort már teszteltem, összeszereltetés, meg stb. És hát mindegyik azért a névlegest megközelítette. Tehát oké, hogy elmaradt egy pár száz wattóra, mit tudom én, stb. Hogy 5 kWh jött ki 5,12 helyett, meg ilyenek, és ott megállt a BMS, de nem marad benne ennyi sok. Így érződik azért, hogy ha valami olcsó, az azért olcsó, mert nem jó. Természetesen biztos vannak erre ellenpéldák, aki ennél olcsóbban vett, mert ezt már le is írtátok nekem ez időre. Olcsóbban is jobbat vettetek, hát nem tudom, hogy nem látok, hogy szerepeltek ezek a dolgok, vagy hogy nem. Elég sok tesztet végignéztem, ahol egyébként úgy eltitkolták ezeket a cellaeltéréseket, valahogy mindent megtettek azért, hogy ne lássad gyakorlatilag, még véletlenül se, soha semmikor. Na hát, itt nem titok semmi, amint azt látjuk, tehát, hogyha oda megyünk az elmúlt 6 órába, akkor végig láthatjuk, hogy honnan indultunk, hova érkeztünk vissza, megnézzük az utolsó 5 percet, még mindig 215 millivoltos az eltérésünk, nyilvánvalóan, ha ezt majd elkezdjük majd tölteni, akkor majd ez jó lesz, nem is tudja a grafikonba kijelezni, mert hát 100 millivoltig van a grafikon csinálva gyakorlatilag, hát ami e felett van, az már tényleg ott nagyon-nagyon nagy probléma van. Szóval mindegy, elkezdjük tölteni, és akkor úgy oldom meg a dolgot, hogy lássuk azt is, hogy mi ment pontosan bele a 100%-os töltöttségig, tehát amíg le nem áll a töltés, és hogy változtak itt ezek az eredmények, ugye ezek a cellaeltérések, stb. Na hát a Progresson a javából egyébként belement az akuba
14,2 kWh, de 14 kWh-nál már azt csinálta folyamatosan, hogy töltött, megállt, töltött, megállt, töltött, megállt. Ugyanis a 16-os cellánk a legutolsó, ugye, hát nem azt csinálja, amit kell. Nos, itt van a grafikonunk, utolsó 15 percre van téve, de tehetjük az utolsó 1 órára, hogy lássuk a dolgot, hogy itt körülbelül 3:12-ig nagyon szépen töltődött, 65%-on volt, és így egyik pillanatról másikra 95%-ra váltott. Így a BMS azt hitte, hogy már ez itt fel van töltődve, viszont alapvetően itt látható, hogy itt egyre jobban ment szél a cellafeszültség. Tehát itt már ilyen 100 millivoltokat megközelítően és elhagyóan történtek a dolgok. 400 millivoltosra vettük a tartományt, mert nem férünk bele egyszerűen a 100 millivoltos tartományba. És itt kezdte a fűrészfogazást, ugye? Na de nézzük meg a cellákat is, hogy alakultak. Tehát itt nagyon szépen töltődött, így körülbelül hát még 4:45-kor még nagyon szépen ment, és 4:45-kor elkezdett itt elválni, tehát akkor bezoomolok itt erre a részre, hogy ezt lássuk. Tehát itt látható, hogy egyébként itt szépen elkezdett kinyílni megint, mint a rózsa, de csak a 16-os cellánk az, aki nagyon-nagyon rendetlenkedik, és egyre magasabb értékre ment, olyan magas értékre már, hogy már elérte itt a 3,48 voltot is, és akkor itt a balanszer ugye már működik, tehát ugye ő balanszolt egy kicsit, töltött egy kicsit, balanszolt egy kicsit, töltött egy kicsit. Ezt látjuk itt gyakorlatilag az áramgörbén is, hogy egyik pillanatban tolta 73 amperrel, letiltott, megint 73, megint letiltott, és egyre szűkült össze gyakorlatilag ez a kör. Na ugye itt léptem én közbe, egyrészt lejjebb vettem a töltőáramot, hogy tudjon feltöltődni már a pak rendesen, és tettem egy kis terhelést a 16-os cellára, hogy segítsünk a balanszernek, mert hát egyszerűen a 2 amperes balansz nem bír vele. Tehát ez a akku, így ahogy most össze van rakva, ez most így a használhatatlan kategória. Ezt úgy sem lehet használni, hogy az ember elfogadja azt, hogy kijön belőle a 13,8, és nekem az így elegendő. Egyszerűen nem tudod fel. Tehát egyszer, mikor feltöltöd, akkor az úgy rendben van, de utána, másodjára, amikor egyszer lemerítetted, nem tudod visszafeltölteni, csak megint nagyon-nagyon sok idő múlva. Tehát itt a 16-os cellával valamit kezdeni kell. Hát egyrészt indítunk egy reklamációt az eladónak, hogy hallássuk, hogy mit szól hozzá. Megmutatom neki a grafikont is természetesen, hogy a 16-os cella az lemerülés és feltöltés irányba is nagyon-nagyon problémás. Másrészt kitalálunk valamit, mert hát ez záros határidőn belül nem lesz megoldva, én szerintem. Nagy valószínűséggel le leszünk koppintva, elhajtanak bennünket, mint a magzatvizet, hogy ülj le magadnak ott a cella, aztán ennyi. Na persze nem is vártam más az AliExpress-től egyébként, ez mindig is ilyen volt, tehát nem olyan újdonság. Ha nem kapod meg a csomagot, akkor még van valami lehetőséget, hogy itten valamit érvényesítsél, de utána gyakorlatilag semmi, de semmi esélyed nincs. Na és akkor nézzük most az utolsó 5 percet. Most ugye lejjebb vettem egyrészt a töltőáramot, most szépen töltődik, a cellaeltérés is mérséklődött. És most így normál keretek között vagyunk. Hát annyira normál keretek között, hogy már mindjárt kicsi lesz a cellafeszültsége annak a 16-osnak. Na de ettől nem kell megijedjünk, mert ugye ő a leggyengébb láncszem most per pillanat. Jó sikerült beosztani a cellákat, azt el lehet mondani, mert a leggyengébbet sikerült leghátra hagyni. Úgy néz ki, hogy most már teljesen feltöltöttünk. Alapvetően ott villog is, hogy battery fully charged, és hát több mint 15 kWh-t kellett beletenni ahhoz, hogy ki tudjunk balanszolni. Illetve, hogy még maga a balanszolás az még tart, mert ugye a 16-os cellát azt erőszakkal meríteni kellett, különben nem tudtam volna feltölteni a többi cellát. De nem probléma, most hagyjuk, hogy egy kicsit dolgozzon rajta a balanszer, és azt fogom csinálni, hogy gyönyörűségesen, mivel a BMS-ünk az tud 15 cellát is, meg kevesebbet is akár, kihagyjuk ezt az egyszemcellát, ami hibázik alapvetően, ő nagyon-nagyon hibázik. Szóval tehát a B16-ost most kihagyjuk a buliból teljesen, mert látjuk, hogy ő a leggyengébb láncszem, és nagyon-nagyon eltér a többitől. Itt van a B16-osnak ugye a balanszkábele, ezt ide középre szépen bedugjuk, leszigetelve
És akkor ezt így el is felejtkezünk róla, hogy nekünk egyáltalán volt ilyenünk. Mert most jobb ötletem nincsen, hogy tudnánk ezt egy kicsit úgy valami jobb eredményt kicsalni belőle. Érted, próbáljuk menteni a menthetőt. Ha már egyszer ilyen ügyesek voltunk. És azt mondjuk neki, megnyitjuk a JK alkalmazást. Elindítjuk a BMS-t természetesen. Ez fontos, hogy a BMS-t ezt be kell kapcsolni szigorúan. És akkor, ha az elindult, megkeressük itt a listába a BMS-sünket. És akkor cell count is not equal to settings feliratot kapjuk. Hát igen, természetesen levettünk egy cellát, tisztában vagyunk vele. Be kell ugye jelentkezzünk. És akkor amikor bejelentkeztünk, akkor azt fogjuk neki mondani, hogy nem 16 cellánk van, hanem csak 15 cellánk van. Ugye a beállítások azok maradnak ugyanúgy mindenféle probléma nélkül, és gyönyörűségesen ugye balanszol is. Hát most akkor 3,2 volttal kevesebbet kell adni az akupaknak innentől kezdve, most már csak 15-es, nem 16-es. Az inverteren is lejjebb kell állítani a feszültséget, egy cellával kevesebb legyen, alapvetően merülés irányba, mert most ugye alacsonyabb lett a feszültségünk. 15-est egyébként ugyanúgy lehet használni pont, mint a 16-est. Immáron már be is vagyunk kötve, és már működünk is. Tehát az új beállítások az inverteren, azok úgy fognak lenni. Mert a töltőáramot is feljebb kell ezt majd venni, bár ez is igaz, most a merite is kéne, hogy következzen. 52,5 volt a maximum töltés, 52,4 volt a csepptöltés, és 43,5 volt a cutoff, 2,9 volt per celláig engedem most így le. És akkor megnézzük, hogy a 15 cellával pontosan mit lehet belőle kivenni. Na tehát ugye BMS oldalon nincsen probléma, mert itt minden oké. Viszont szerver oldalon rendesen belezavartam a 15-es beállításommal, ugyanis itt mindent átzavartam az egész mindenségbe, tehát itt most nem lesz adatunk egyáltalán. Nem tudja a szerver értelmezni, hogy mi történt, hova lett egy cella. Na, akkor elindítom a tesztet. Alapvetően leválasztjuk szépen a napelemet tőle egy az egybe. Itt kinullázzuk a órácskát, valahogy próbálom nem elállítani teljesen a dolgokat. Tehát nullán vagyunk. Jó, a kamera ott látja az értékeket gyönyörűségesen, és elindítjuk a fogyasztóinkat. Most hadd merüljön szépen csendbe. Alapvetően az inverter szerint 2,7 kW, ami még kimegy, de még most melegednek ugye ezek a kerámia dolgok, mert hát nincs autó mit tölteni, már ennyi villanyt már nem tudok hova eltölteni én se. 3 kW-nál járunk. Na, szépen számolódik. Gyönyörűségesen hadd merüljön, timelapse-ot meg lesz. És akkor kíváncsi vagyok, hogy a gyenge láncszemet kihagyva a buliból javult-e valamit a szituáció, vagy sem. Azt meg majd megreklamáljuk, vagy valami, de szerintem avval maradunk a reklamálásunkkal együtt alapvetően. 46 volton vagyunk, ilyen 3 volt per cellánál, illetve hogy már úgy látom, hogy a 4-es cellánk az, ami egy kicsit a következő leggyengébb láncszem, de még egyelőre tartja magát, de most kezd úgy érződni, hogy 113 mV-os különbség. És közel 13 kWh az, ami már eddig kijött. 267 Ah. Úgyhogy alakul a molekula szépen csendbe, ügyesen. És hát kíváncsi vagyok, hogy hol lesz a vége technikailag. Mert még egyelőre még megy. Már valami reményt ad nekünk, hogy esetleg nem kuka az összes cella. A BMS-ünk az még nem tiltott le, az inverterünk az viszont letiltott. Szóval azt mondom, hogy lejjebb vesszük az invertert, mert az invertert ezek szerint nem jól állítottam be.
Itt az a nagy helyzet. Tehát lejjebb kell vegyem az invertert, hogy legyen már itt valami, mert még van. Hát nem tiltott le a BMS-ünk. És itt meg már megálltunk, ugye? Meglátjuk, hogy újraindul-e vagy nem. Ez lehet, hogy nem indul újra. Határozottan nem akar újraindulni. De akkor most felülbírálom a parancsot, és azt mondom neki, hogy menjen egész addig, ameddig bír. Ameddig kap villanyt. Mert látni akarom a végét az akupaknak. Cutoff 41. Mennyi a legkisebb? 40 volt a legkisebb, jó. És levette magát 220 voltra. Tehát ilyen alacsony feszültségen már 43-44 volton nem csinál 230-at. Ez érdekes, ezt még nem láttam eddig. Ez nekem újdonság. Amúgy a 4-es cella helyett már a 14-es kezd a legalacsonyabb feszültségű lenni. Hát úgy látom, nem lesz ez hosszú életű. Tehát itt lesz ennek a vége, akárhogy akarom én itten nyúzni. De most meg a BMS fog megállni mindjárt. Tizennégyes cella. Oké. Tehát a 14-es cella a leggyengébb láncszem, nem a 4-es. Illetve, hogy hát majdnem párban vannak alapvetően. A többiek azok egész jól tartják magukat. Hát itt lényegében 4 darab cella úgymond nagyon-nagyon rossz állapotban van a többihez képest. Na de, ja, most megint nincsen villanyunk. Ha most meg már letiltotta a BMS, akkor azt mondja, hogy beadjuk neki a passwordöt, azt akkor M-Energy-be visszakapcsolom, hogy legyen már valami, hogy jöjjön vissza az eredmény, mert nem láttam az eredményt pontosan. Hát 13,3 kWh, 277,99 amperóra. Na jó, akkor legyünk nagyvonalúak. 278 amperórát tudtunk kiszedni, és 13,3 kWh-órát a 15 cellából. Normál körülmények között, ha mondjuk azt mondjuk neki, hogy tételezzük fel, hogy leosztjuk ezt az eredményt, ugye 15-be, ezt a 13.300-at, és osztva ugye 15-be, akkor azt jelenti, hogy 886 wattóra per cella, úgy helye közzel, ami nem teljesen igaz, mert ugye van 2 cellánk, ami nagyon gyengélkedik, a többi az erősebb, ugye? De hogyha mondjuk ezt vesszük egy átlagnak, akkor most tudjuk, hogy ehhez az eredményhez, ha mondjuk hozzáadjuk a 13.300-at, 14.186, tehát 14 kWh lenne a 16 cella, ha a 16. cellánk is jó lenne. Hát na, végül is az úgy határeset lenne. Így viszont nem, hogy a 16. cellánk az nagyon nem jó. Úgyhogy akkor a tesznek a végére értünk, kiderítettük a leggyengébb láncszemeket, ugye a 16-os cella az, ami nagyon-nagyon kevés wattórával rendelkezik, és mindjárt mondom pontosan, a 14-es cella és a 4-es cella.
Tehát ők vannak a leggyengébben. Alapvetően ez a 14-es meg a 4-es cellával már mondhatni már majdnem lehetne élni, mert ez így ilyen határeset kategória. A 16-os cellával viszont nem lehet élni, az nagyon-nagyon különálló a többitől. Hát ennyi pénzért ilyet lehet gyakorlatilag. Átlag felhasználásra viszont így akár 15-esbe is mehetne. Hát ezért majd valamit csinálunk vele, hogy majd jó legyen. Összességében tehát most már láthatjuk azt, hogy milyen az, amikor belefogunk egy akupaknak az építésébe. Összerakni még csak-csak összerakja az ember, meg megalkotja hozzá a vázat, meg stb., meg beleéli magát, meg minden, meg örül neki. Ezzel semmi baj nincsen, de a cellák minősége nagyon-nagyon rá tudja nyomni a bélyegét arra, hogy milyen lesz a végeredmény. Jelen esetünkben ugye a 16-os cellánk az hát teljesen használhatatlanná teszi a pakkot. A 4-es és a 14-es cella, ugye a 4-es az ez a cella konkrétan, de most teljesen mindegy, hogy mondjuk, hogy megmutatom, hogy melyik az. A lényeg az, hogy a másik két gyenge láncszemünk a 4-es és a 14-es cella, úgymond még mindig korlátozza a paknak a használhatóságát, tehát úgy elég nehéz lesz ezt jól használni az Olinak alapvetően. Azt nem mondhatja egyébként, hogy nem kapott semmit a pénzéért, mert egy pár kilowattórát azért mégiscsak kapott, de itt még felmerülnek azok a kis kérdések, hogy mi van, ha azt mondja esetleg, mert nyilvánvalóan az eladó az azt fogja nekünk mondani, hogy menjetek a fenébe, töltsd fel rendesen a cellát, mert az a bajod, hogy nem töltötted fel rendesen, holott folyamatosan visszafogta a többi cellának a feltöltődését. Tehát ez bizonyítva van, hogy ő sokkal kisebb kapacitású, mint a többi. Hogyha a 4-es és a 14-es nem is vesszük alapul. Tehát azt akarom ebből kihozni, hogy még mindig lutri, hogyha esetleg azt mondod, hogy hát egy cellát még veszek, meg stb. Egy cellával nem lesz megoldva, meg ki tudja, hogy mit kapol. Lehet, hogy ugyanilyen lesz pont, mint ez, vagy lehet, hogy még rosszabb. Nem lehet ezt tudni. Természetesen ez nem volt meglepetés, hogy ez nem fog valami nagy sok mindent hozni. Ezt ugye az első videóban is elmondtam, hogy hát ez olyan, amilyen, ennyi pénzért nyilvánvalóan csak ilyet lehet. És itt fűzném még hozzá azt a dolgot, hogy alapvetően, amikor mondják az emberek, hogy olyan drága az akupak, én csinálok ilyet, meg csinálok olyat, meg veszek ilyen cellát, meg igen, vehet el, és hasonló eredményt fogol kapni. Szerintem ugyanilyen eredményt fogol kapni, akkor is, hogyha egy kész vasdobozt vásárolsz, és külön megkapod hozzá a cellát. Tehát ott is, ahol külön megkapod a cellát, hát nem igen válogatja azt neked az ördög se, hogy neked pont olyan cellád legyen. Tehát itt tudunk kitérni arra dologra, hogy ahhoz, hogy jó akupakot tudjál építeni, nem 16 cellára van szükséged, hanem sok cellára, hogy alapvetően majd esetleg tudjad cserélgetni, amikor már tudod, hogy melyik a gyenge láncszem. Nyilvánvalóan másik megoldás az, hogy egyesével leméregeted mindegyiket szépen, ráírogatod szépen a wattórákat, és akkor úgy párosítod össze. Sok cellánál esetleg még csak járható út is, de alapvetően így is most, ha lenne még tartalékcellánk például, ami nincs egyébként, de ha lenne, akkor azt mondanám, hogy jó, akkor beszúrok egy másikat oda a 16-os helyére, meg beszúrok ugye a 4., meg a 14. helyére is egy másikat, és akkor lehet, hogy pont már úgy összeáll, hogy majdnem működőképes legyen, és aztán szembesülünk majd azzal a kérdéskörrel, hogy oké, beszúrtunk ugyan egy másik cellát, és most már úgy néz ki, hogy most már egész jó, a minőség attól még semmit nem változott. Tehát még mindig a 100 ciklus után vajon még mindig jó lesz? 200 ciklus után még mindig jó lesz? Mi lesz a 2000. ciklusnál? Hát ezek a kis költői kérdések vannak alapvetően, amit előre nem lehet megválaszolni. Ha az ember jó minőségű cellát vesz, akkor ugye nagyobb az esélye, hogy jobbat is tud kihozni belőle, ha pedig rábízza azt olyan emberekre, akik valóban össze tudják építeni, és valóban olyan cellából dolgoznak, amiből jó minőségű akupakot lehet összehozni, akkor ugye természetesen fülig érhet a szája, hogy van egy akupakkom, és full gondozásmentes, és nem megy ki balanszból, és stb. Na, de az ilyet általában ugye nem szokták becsülni nagyon sokan, ezek drága, van olcsóbb. Van, itt van. De nem itt, hanem van máshol is természetesen, tehát van kész is, ami olyan, amilyen. Természetesen ugye akkor lehet valamit kijelenteni, hogy milyen, amikor az ember letesztelte.
Tehát én sem tudtam hova tenni ezt a dolgot, csak úgy meg volt valahova helyeztem magamba, hogy azért ez nem a minőségi kategória, ettől nem kell sokat várni. Megjegyzem, Zoli többet várt ettől alapvetően, tehát ő tényleg elhitte azt a mondókát, amit a hozzászólásokba szoktak kirogatni, hogy hát tök ugyanazt tudja pont, mint a jó. Pont ugyanazt tudja. Ugyanolyan cella van benne. Hát nem ugyanolyan. Most megtapasztalta gyakorlatilag. Na de, ő vállalta be, tehát nem is siránkozik érte alapvetően. Ha tetszett a videó, akkor nyugodtan dobhatsz egy lájkot. És mivel ketten megint leiratkoztak, 2 személy megint feliratkozhat alapvetően, mert ezt a létszámot ezt tartani kell mindenféleképpen ügyesen. Következő videóig is. Na csá!